Mondd azt. Nem figyelek akkor rád. Mondjad. Mondjad, cica. Á, igen, mondjad. Ezért. Na most nyisd ki a szád. Igen, nagyon édes. Igen, annyira cuki vagy. Igen, nagyon aranyos vagy. Ahogy te mondod, még beszél. Igen. Mindig mondod a magadét, mindig. Igen, hogy figyelj rád minden. Igen, nagyon. Igazad van, teljes mértékben igazad. Igen. Mi a baj? Mondd. Hát cuki vagy. Nagyon cuki. Visszaforduljak? Igen. Vissza? Nem tetszik, hogy elfordulok? Nem? Igen. Hát annyira cuki vagy. Igen. Ha már fölkúztál a párnáig, igen, már olyan messze tornáztad magadat. Bizony. Igen. Jó nagy hangod lesz. Ha nagy lány leszel, bizony, fogsz te kiabálni, ugye? Igen. Fogsz te kiabálni? Fogsz? Igen. Jaj, a gyerek. Annyira édes. Mama, igen, azt mondtad, hogy mama, én tisztán hallottam, én kivettem. Ugye? Az volt az első szavad. 4 hónaposan, hogy mama. Bizony. Megmondom apádnak. Igen, hogy azt mondtad nekem, hogy mama. Bizony. Én tisztán kivettem. Igen, bizony. Mondjad. Igen. Nagyon drága vagy. Igen. Cukorfalat. Igen. Mondjad, beszéljek neked? Azt szereted? Igen. Ha már nem tetszik, ugye? Már nem tetszik, panaszkodjál nekem úgy, igen. Mondjad a magadét, panaszkodjál. Hát panaszkodjál nekem, gyönyörű csillagom. Igen.